Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Imre Márk vagyok. Hát most ebben a részben egy ilyen beszélgetős kis mutogatós részt terveztem. Meg szeretném mutatni, hogy hol tartunk eddig. Sajnos nem haladunk abban a gyorsaságban, ahogyan elterveztük. Szóval, hogyha valaki lakóút épít, rengeteg problémába fog ütközni. Az zuhanytálcával teljesen más a szifonnak a méretezése. Kapsz egy műanyag lapot, ami elméletileg zuhanytárca, aminek kell csinálnod egy keretet, más a luk mérete, a lefolyó mérete, szóval a standard 40-es az nem jó, mind amit háztartásokban használnak, ki kell fúrni, meg kell nagyobbítani. Szóval ja, nem olyan egyszerű, úgyhogy ezt most meg is mutatom nektek. Na szóval erről beszéltem. Ezt a keretet, ezt mi csináltuk neki. Ugye így néz ki egy zuhanytárca, valami már bele is folyt, meg koszos is. Ugye kettő lefolyó van, gondolom az autónak a dőlés szöge. Az autónak a dőlés szöge és az állás szempontjából. Ezek a szifonok, ezek háztartási szifonok, de nem fértek bele, szóval nagyobb lukat kellett fúrni, mert tök pici luk van hozzá, luk van benne. És igazából egy ilyen, hát ja, kicsit még rumli van, még szigetelni is kell. És ugye egy ilyen keretet kellett neki csinálni, amit én úgy csináltam, hogy összecsoroztuk, jó, nem lett túl szép, nem egy túl szép munka, de alul lesz, túl sok minden ebből nem fog látszódni. Leméreteztük, összevágtuk, és ez tulajdonképpen ez így fog itt kinézni. Úgy csináltam ezt a fa megégetését, hogy gázpisztolya, egy ilyen kis gázpalaszkkal megégettem, majd pedig utána drótkefével, finom drótkefével megdörzsöltem, meg drótkeféztem, utána lemostam nedves szivacsal, letöröltem, és utána átkentem egy ilyen selyemfényű lakkal. Szerintem ahhoz képest, hogy nem vagyok asztalos, de nagyon jó lett, nagyon jól néz ki. Ezt a felét jobban égettem meg, ezt kevésbé, és az első felét ezt meg még kevésbé égettem meg, szóval próbálgattam, hogy hogyan néz neki a legjobban, de szerintem nem lett rossz. Nekem tetszik. Na szóval, ugye ez így fog ide jönni, ami azt jelenti, hogy ezt itt ki kellett vágni a WC-nek. Itt a fát megint ki kellett vágni, nem egy szép munka, tudom, ide flexel vagdostam bele, de hát nincsenek asztalosipari dolgaim, eszközeim, szerszámjaim, és ide jön rá a WC, szóval a szifonoknak lent ki kell vágni, alul van a víztartály, a koszos víztartály. Összességében ez így fog kinézni, ugye ezzel az a terv, ez a cél, hogy az ajtó még becsukódjon, és ugye azért ezt a megoldást választottuk így a zuhanyzónak, mert így hátulról tudjuk üríteni, ide fog majd följönni a zuhanyzónak a fala, pont rá fog ide passzolni, és akkor ezt így hátulról tökéletesen tudjuk üríteni. Szerintem ez így egy eléggé jó megoldásnak tűnik. Viszont az egy nagyon fain kis dolog. Figyeld már, megfogod, kiveszed a kuládat, van rajta kis kereke, megfogod, húzod, megsétáltatod, elviszed kiüríteni és elószia. Hát ez nagyon nagy, ez hatalmas. Ez hatalmas, srácok. Úgyhogy ja, így fog kinézni a mi kis zuhanyzónk. Aztán haladunk tovább a beépítéssel. Úgyhogy ja, most jelenleg ezt még le kell, hogy fúrjam, le kell, hogy rögzítsem, utána pedig ki kell, hogy vágjam a szifonoknak a helyét, egy Y-nal a tálca alatt össze kell hozzam, és utána lemegyek az aljára, és egyből kanyarodik be a szürke víztartályba, mert szeptemberben már szeretnénk elindulni. Az első útunk az nem lesz túl vészes, hát Madeira a cél, úgyhogy meglátjuk, izgalmas és érdekes kaland lesz, alig várom már. Ebben a részben ennyit szerettem volna nektek elmondani, köszönöm szépen a megtekintéseteket, a figyelmeteket, és csapassatok a feliratkozás gombra, és találkozunk a következő részbe. Sziasztok!